Szentlélek nevében. Amen. Békesség veletek. Csatlakozom a Laposa Norbert atyának, a plébános úrnak a köszöntő szavaihoz, amelyeket elmondott a temetőben. Én azért még külön megismétlem, magam is köszöntöm Kerényi Lajos piarista atyát, akit az országban mindenütt ismernek. Talán nem vagyok indiszkrét, elállom, hogy elmúlt 90 éves, de még nem néz ki 90 évesnek, sőt, talán 80-as. De az, hogy elvállalt az, hogy eljön hozzánk, Úri Magdi ünneplésében részt vállal és prédikációt mond nekünk, én külön is köszönet illeti. Hálás szeretettel gondolok most vissza dr. Seregyi István nyugalmazott Tegvések úrra, aki a Bódi Mária Magdolna Alapítványnak volt kuratóriumi elnöke, nagyon sokat tett a boldog avatás érdekében, többek között anyagi támogatást is nagy mértékben, jelentős anyagi támogatást is nyújtott hozzá. Most már csak azt tudjuk mondani, hogy jó Isten adjon neki örök nyugodalmat és találkozást Bódi Mária Magdolnával a mennyben. És még megemlítem Juhász Gábor atyát, aki a budapesti vizafogói Szent Márton plébániájáról jött bringás barátaival együtt, akik most már évek óta kerékpárral zarándokolnak el azokra a helyekre, amelyekhez kapcsolódott Bódi Mária Magdolnának az élete. Még annyit hadd említsek meg itt most, hogy tegnap Balacsony-Tördenicen jártunk, ahol őt keresztelték, és ottan áldottam meg egy domborművet a templom falán, amelyen Turi Török Tibor, keszthelyi szobrászművész készített és ingyen ajándékozott nekünk. Testvéreim, vizsgáljuk meg lelkiismeretünket és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok életben Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket és vezessen el az örök életre. Amen. Amen.
a könyörgést felolvasnám. Szeretném megköszönni a Református Iskola igazgatójának is, hogy rendelkezésünkre bocsátották, mint már évek óta csinálják az udvart, a tantermeket, és most pedig ezt a tornacsarnokot is. Ugye tudjuk, hogy a protestáns egyházaknak a kultuszába, a szenteknek a tisztelete nem nagyon tartozik bele, de ez egy ilyen testvéri aktus, amelyet hálásan köszönünk. És még annyit, hogy nehéz volt eldönteni, hogy most milyen misét mondjuk, hát annyit megengedtem most magamnak a Norbi atyával együtt, hogy a fájdalmas szűzanyának a miséjét választottuk, arra gondolva, hogy ez nagyon is beleillik ebbe az időszakba, amelyben most vagyunk, hiszen holnap már a szenvedés második vasárnapját ünnepeljük, jön a nagyhét, meg a Bódi Mária Magdolna alakjához és vértanúságához is illik. Könyörögjünk, Istenünk, Te úgy akartad, hogy a szűzanya osztozzék fia szenvedésében, és ott álljon dicsőséges keresztje alatt. Add meg egyházadnak, amely vele együtt részt vesz Krisztus kényszenvedésében, hogy része legyen Krisztus feltámadásában is, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Szent lecke a zsidókhoz írt levélből. Testvéreim, Jézus földi életében hangosan kiáltozva, könnyek között imádkozott, és könyörgött ahhoz, aki meg tudta menteni a haláltól. Hódolatáért meghallgatásra talált, annak ellenére, hogy ő volt a fiú. Szenvedésből tanulta meg az engedelmességet. Műve befejeztével pedig örök üdvösséget szerzett azoknak, akik engedelmeskednek neki. Ez az Isten igéje. Fájdalmas volt szűzmányi jó, és könnyeinkre méltó, megváltó fiadnak keresztje mellett állsz. Fájdalmas volt szűzmányi jó, és könnyeinkre méltó, megváltó fiadnak keresztje mellett állsz.
atya és anyja ámulva hallgatták mindazt, amit Simeon mondott. Simeon pedig megáldotta őket, és így szólt Máriához, Jézus anyjához. Lám e gyermek által sokan elbuknak, és sokan feltámadnak Izraelben. Az ellentmondás jele lesz ő, míg a te lelkedet is tör járja át, hogy napfényre kerüljenek sok szívnek titkos gondolatai. Ezek az evangélium igéi. Halleluja, Krisztus! Dicsértessék a Jézus Krisztus! Krisztusban, drága testvérek! Jaj, azok a szovjet géppisztolygolyók öltek, ki akarták ölni az emberekből és a társadalomból azt, ami szent, ami szép, ami isteni, ami természet fölötti, ami tiszta. De mennyit igyekeztek ezért. Stalin azt mondta, hogy Magyarországon a valláskérdés tulajdonképpen vagonkérdés. Mert a papokat és az apácákat vagonba rakják, kiviszik Szibériába, aztán akkor el van intézve, többet nem lesz vallás. Jóisten azért nem hagyja magát, a többi a végső győzelem. Úgyhogy most, drága testvérek, ezekről a golyókról szeretnék szólni, és azokról, akik nem adták meg magukat, és akik ezeknek a hősöknek a még nagyobb hősei lehettek, vagy ugyanolyan fogban kiemelkedhettek, és mutathattak a jövő számára. Ó, ezek a szovjet géppisztoly golyók, ez a két drága Apor Vilmos és a mi kis Magdikánk ugyanazzal a golyóval, ugyanazokkal a golyókkal ugye, szenvedtek és álltak szembe. És olyan csodálatos, hogy mind a kettő a tisztaság védelméért vállalta azt, hogy nem alkudik meg. Apor Vilmos Győrbe. Ugyanúgy jöttek a szovjet katonák, mint itt is, és akkor ő ott állt a kazamatáknak a lejárójánál, ahol több mint 200 leányka volt és asszonyka, akiket ő védett. És aztán jöttek ezek a szörnyű emberkék géppisztollyal, és akkor ő eléjük állt, püspöki ornátusban, és nem engedte őket. Kézzel is eltolta ki. És akkor jöttek a golyók, amelyek eltalálták 3 helyen. Szegény aztán eszméletét is vesztette, próbálták megoperálni. Nagyon nehéz körülmények voltak akkor, mert az ország, vagyis a város tele volt már oroszokkal, és akkor, mikor ugye mégiscsak valahogy megoperálták, nagyon-nagyon tiszta, nem tiszta eszközök között, és nagypénteken magához tért, és csak ennyit kérdezett, hogy sikerült. Nem lett bajuk az asszonyoknak? Nem, püspök atya. Akkor érdemes volt. És akkor meghalt, és akkora erőtér lövelt ki ebből a halálból, ebből az ellenállásból, ennek a lelki erejéből, hogy még most is ebből él. És összetört a Szovjetunió, meg mindig össze is fognak törni az egy hitleri golyók. Akkor jött a kicsi Magdi, ismerjük az élet történetét, annyira meghatott
az interneten keresztül is próbáltam átnézni, így, hogy jöttek ott meghatódva, néztem a kis szobrocskáját, és nagyon hasonlít ám. És akkor odaállt, hogy megvédje az asszonyokat és nőket, és azt tetszett nekem, ami benne van az életrajzban, hogy a katonának ellenállt, és megbénította, hogy rálőjön. Azt akkor elszaladt, ismerős biztos, ugye, és akkor kiáltotta, hogy meg fogok halni. Anna, nem is tudom, hogy van jobban tetszenek tudni, most fussatok el és bújjatok el. És akkor meglátta, és az orosz futott utána, és akkor el is érte, de véres volt a szeme. Ez annyira tetszett nekem, hogy biztos, ugye, oda karmolt. A püspök pedig lökte ki. Aztán azt hitték, hogy ugyan már mit vacakoltok, tudom én mit, tudjuk mi mit kell tenni. És akkor lőtt aztán, ugye hátba lőtte, 5-6 lövést kapott, és akkor kis drága, mikor a szívét is eltalálta, csak ennyit kiáltott, hogy Uram, királyom, vegyél magadhoz. Győzött. Mert tetszik látni, megtörtek ezek a birodalmak. És mi lett belőle? Harmadiknak hozom magam, mert én már olyan erőket kaptam ezektől, nem biztos, hogy az ember ezt meg tudja fogalmazni, vagy hogy tudok róla, de ezek hatnak, tetszik tudni. Van egy ilyen gyönyörű kijelentés a Szentírásban, hogy jó dolog a halottakért imádkozni, hogy föloldozást kapjanak bűneikből. Tehát mi ebbe a dimenzióba imádkozunk értük, és a másik dimenzióban nekik jobb lesz. Nem tudnak talán róla, de ezek az igazi erők. Tessék mondani, mi miért vagyunk itt? Édesatya, miért pap, meg a többit, meg én is, meg ti? Miért vagytok itt ilyen aranyosan és lelkesen? Kik imádkoznak értünk? Ott a másik létremben, itt is. Akkora összefüggések ezek. Nem tudunk róluk, de na és akkor én már kaptam ezekből a gyümölcsökből. 18 éves koromban, érettségi előtt almásfűzítői vagyok, ott Komárom mellett, nem fűzfő, almásfűzítő, az Duna, Embek, Balaton. És akkor katonának vittek, akkor kiképeztek, géppuskás lettem, de nem lőttem agyon senkit, hála Istennek. Több bevetés volt, és aztán akkor fogságba estem, orosz-szovjet fogságba, és akkor azt vált legjobban tetszik tudni, hogy már nem léphettem, ez ugye az a névtelenítés és a gyűlölet hatása, már akkor nem léphettünk mi foglyok a járdára. Mert ott a szabad emberek mentek, mi akkor már nem voltunk szabadok, hanem ott mehettünk, ahol a szarvasmarha, meg a disznó, meg az autók mentek. Legjobban aztán az vált, mikor aztán kivittek a Szovjetunióba Máramaroson keresztül, és akkor szólítanak egyszer, hogy 93-as számú fogoly. Maga! Tehát megszűntem Kerényi Lajos lenni, és 93-as szám lettem. Ugye elvenni az egyéniséget, kiölni azt, ami szent, ami szép, ami egyéniség, ami teljesítés, ami örök élet, ami egy gyönyörű cél. Mert ez a valóság. És ezt kell kiölni az emberekből. De tele voltunk itt néhányan fiúk, egykorúak, 4-en, 5-en,
akkor már eszmék kell. Az Apol Vilmosoknak, meg a Magdikáknak a csodálatos erejével. Mert ezek akkora erőket sugároznak a világba, meg a többi 100 meg 1000. És akkor kivittek hosszú út után, nem is kell mondanom, hogy milyen szenvedés ez, egy vagonban 46-an, ott ugye aztán alig adtak valamit enni, Mármaros szigeten raktak át a széles nyomtávba. Tetszik tudni, ugye, hogy Oroszországban szélesebb a vasúti nyomtáv, tehát egy másik vonatba, hogy igen, és akkor kivittek és szénbányász lettem. És nem törtünk össze, négyen úgy összefogtunk, 4-5-en, és akkor mindenünket elvettek. Én vittem magammal a Csíksőci Imádságos könyvet, akkor a Kempis Tamást, aztán a nyakunkon volt feszület, akkor az ezüstöt azt elvették, de mindig visszaloptam, meg a többi barátom is a keresztet, a feszületet. Meg is van, el akartam hozni azt a Kempist, mert az is egy hadifogoly testvérem, ugye, összetépődve, meg minden, piszkolódva, és akkor ezeket elvették, és mi visszavettük, és elhatároztuk, akkor olyan erő volt bennünk, hogy a kereszt segítségével megcáfoljuk és legyőzzük az vörös csillag, 5 csillagot, 5-ös ágú csillagot. És azt csináltuk, tetszik tudni, mikor megöltek mindenkit ezek, amikor bármi ellenük szólt, vagy akármi, és megmertük tenni 4-5-en, hogy felszíni munkán, ugye bányában az is van, cirnára kötöttük föl a kis feszületeket, és ugye akkor, mit tudom én, bánya épületet kellett lebontani, és akkor ugye ott volt a kereszt, és vittük, hogy na popjelj, 5-ösével, davaj, hogy mi ezek a borzasztó szavak, még most is viszolgott tőlük, és akkor annyi kis gyerek volt ott, olyanok, mint ti vagytok, nagyobbak is, vékony kis láb, nagy has, skordult, ugye vitamin hiány, nagyon szegények voltak, szánalomra méltó a paradicsom, ugye, és akkor mikor úgy megálltunk, vagy pihenni, vagy nem tudom, kővel a hátunkra, oda rohantak hozzánk, 10-essével, és csókogatták, és mondogatták, hogy ó, Kröszty, ó, Jézus Krisztus. Aztán akkor úgy összenéztünk, hogy itt a jó Isten. Őt nem lehet kiiktatni. Hiába nem volt nevünk, hiába szégyenítettek meg, mint szegény kis Magdikát is, Apol Vilmost is, meg a drága Edith Steint, akit a Hitlerék intéztek el. Mindjárt olvasok fel egy párat az ő soraiból is, hogy halljuk meg, hogy győz az, ami szent, ami szép, ami jó, ami természet fölötti. Mert tetszik tudni, ezt akarták bemagyarázni, hogy ne tessék megbotránkozni ezen, hát én végigéltem ugye az egész dolgot, az egész marxizmust, mert aztán pap lettem, és akkor meg üldöztek, meg minden, de mennyire, és akkor ugye ilyet adtak ki, ilyen eszmét, hogy a fiataloknak, hogy itt zabálj, itt szexülj, úgyis megdög lesz. Hát ez eszme. És akkor szerencsétlen fiatalok ugye eznek örültek, meg kifogyott belőlük az az ős archetípus, ős magatartásforma, vagy legalábbis halmozta ez a sok ostobaság, és akkor nagyobb mélyre süllyedtünk. De nagyobb mélyre, mi magyarok, drága testvérek, a magyar ifjúság is, de nincs baj, tetszik tudni, aztán a küldetésünk az, hogy mi is vállaljunk áldozatokat a nagyok miatt, a nagyok által és segítségével összetartozunk. Körülbelül 2 évvel ezelőtt kaptam egy belső világosságot, amit át akarok adni nektek. Ezek ilyen természet fölötti belépések, és ez a
Ez így hangzott, hogy lennél szíves, segítenél a megváltásban? Számítok rád. Aha. Ez mindannyiunknak szól. Te keresztény vagy, őrálló vagy, bibliai kép, intéző vagy. Ott állsz a helyeden, őrálló. Minden rendben, nem veszed észre. Gyerekeidet nem neveled rendesen. Tanultak hittant. Vidéken jobb a helyzet azért. Aztán te elkoptál egészen. Hol a hited? Jézus folyton azt mondta, a hited meggyógyít. Ha hited van, akkor minden lehetséges neked. Van hited, mondd. Törődsz vele? Vagy lekoptál aztán egy unatkozó, tönkre menő emberke vagy. Majdnem orvos lettem, aztán ilyen szempontból is figyelem az ifjúságot most is, ezért a piaristaság mellett, ugye a diákok tanítok még most is Szentmargit gimnáziumba, és ugyanakkor pedig, figyelj, a betegekkel foglalkozom, az úgy van, tetszik tudni, erről nem tehetek, ugye ezt az Úristen rendezi, 10-9 kórházon van, ma is megyek délután, és akkor 14 intenzív osztály, rengeteget találkozom haldoklókkal is, nagyon sokkal, és tetszik tudni, hogy ezek a égi erők, ezek a Magdik, ezek a Apor Vilmosok, meg a többiek, a Mincentik, ezekből olyan erő árad, hogy nem találok embert Isten nélkül. Isten áldja meg ezeket a hősöket és szenteket. És úgy gondolom, hogy mindannyiunknak szól, őrálló vagy, anya, apa, férj, feleség. Törődtök egymással, törődtök a szentséggel, a házassággal. És a fiatalokat látom a kórházakban, ugye élik a maguk szörnyű, laza életét, és mikor baj van, betegek lesznek, haldokolnak, mit tudom én, akkor szerencsétlennyel nem tud mit tenni, vagy öngyilkos lesz, vagy pedig ketté szakad az énje, kényszerképzetekkel kínlódik, akkor félelmi komplexusai vannak, depressziós lesz. Tegnap is nagy fiatalok, diákjaimmal megyek mindig a kórházakba pénteki napokon, és éppen egy ilyen pszichiátriai osztályon voltunk. Aztán úgy láttam, hogy a fiatalok, hogy nézik őket, a miénk, akiket beterítünk étikekkel, tetszik tudni. És akkor, hogy micsoda szenvedésben vannak szegények, és jöttek, és ugye olyan kis kólikások, de úgy könnyeztek az én gyerekeim is, hogy Istenem, ide is lehet jutni. Emlékezzél már, még egyszer mondom, hogy keresztény vagy, őrálló vagy, mondd, segítesz a megváltásban? Míg a Gyönyörűtől idézek pár sort, hogy nézte ez a kedves Edith Stein, akit azóta szenté avattak, ő a hitleri haláltáborba halt meg, mert akit lehetett, azt igyekeztek tönkretenni, de ők mentek tönkre igazában. A következőt mondja, azt mondja, mindazok, akik az idők folyamán nehéz sorsukat a szenvedő üdvözítőre gondolva hordozták, vagy önként vállalt szenvedésekkel, vezetésekkel vitték a keresztjüket, jó, kicsik a betűk, vitték a keresztjüket, eltöröltek valamit az emberiség hatalmas adósság tömegéből. Azt mondja, vezetlő szenvedésre
Csak azok képesek vágyakozni, akiknek lelki szemei nyitottak a világ történéseinek természet fölötti összefüggéseire. Jaj, tessenek vigyázni, Lajos atya, te is, Érsek atya, te is, meg mindannyian a hitünkre, az örök életre. Tőlünk annyi függ, hogy ez a megtévesztett nemzedék nem is tehetnek róla szegény nyomorultjai talán, hogy ezek újra rátaláljanak a boldogítás, a boldogító életre. Hiszen csak a megváltottak, csak a kegyelem gyermekei tudnak Krisztus kereszt hordozói lenni. Csak az isteni fővel való egyesülésből tud az emberi szenvedés vezető erőt nyerni. Mondjátok, egy kis történettel fogom mindjárt befejezni a gyerekek részére, mert a gyerekek között is vannak gyönyörű, szép lelkek. Csak kérdezem, szerethetők vagytok, drága testvérek, most így ne csináljátok se így, se úgy, vagy utálatosak? Idősek, durcásak tudnak lenni, hallgatnak, vagy uldokok, cipik a másikat, vagy mit tudom, megsértődnek. Gyerekek, durcásak vagytok? Szerethetők vagyunk? Veszekedés van otthon? Miért? Miért bántok el? Tönkre teszitek az ifjúságot és az országot. Belőletek is sugározám negatív erő. A sátán nem alszik. Aztán kérdezem, hogy a lelki világotokat nevelitek? A kis aranyos, drága szüzességi fogadalmat tesz. Olyan háttér után, ami szegénykémnek ugye abból nem jött elő, de az isteni kegyelemből előjött az a fogadalom. Tiszta életet éltek, mondjátok. Aztán a nagy, nehéz élethelyzetekben tudtok mindig megszabadulni a bajoktól, a bűnöktől. Mikor gyomtál utoljára, mondd te drága, mikor áldoztál, anélkül nem fog menni, természetes erővel nem fog menni. Légy szíves, segítenél, lennél szíves segíteni a megváltásban, számítok te rád is. Őrálló vagy, Lajos atya, érted? Gyerekeknek mondom el befejezésül, hogy milyen erőt tud sugározni. 9 éves kis leányka volt, úgy hívták, hogy Lizike, Erzsébetnek ugye a beceneve. Agyhártya gyulladást kapott. Ismertem a családot, az iszonytató fájdalommal jár. És akkor megengedték neki, az orvos bácsi megengedte, hogy anyu ott legyen mellette. És hogyha nagyon szenved, akkor adjon neki ugye, valamiféle enyhítőt. És egyszer a kislány nagyon, jaj, izzadt nagyon. Azt mondja, anyu, kicsinyelmen, adok neki egy orvosságot majd, és akkor jobb lesz. Nem, de kicsinyelmen, beleteszem mostrába, hogy ne legyen keserű. Nem, hát szenvedsz, hát anya, nézzél csak ki az ablakon, hogy ott mennyi ember meg gyerek van, és azok között olyan sok a rossz. Most nem veszem be, hogy ők jók legyenek. Ezt anyu mesélte elkönnyezve. Honnan vette a gyerek? A Szentlélektől. Már ott a helyén állt. Magdi honnan vette az erőt? Apor, Vilmos, meg a többiek. Onnan. Légy szíves, segíts nekem a megváltásban. Légy szíves, mert számítok rád, és számít rád a társadalom is. Én azt hiszem, amen. Picit legyünk csendbe. Hatalmas idők vannak most.
Aztán ez a viharos élet, most már nem prédikáció ez ugye arra ihletett és ihlet, hiszen az ápolosok is aztán utána még rátettek az üldözésben, hogy egymás után írtam könyveket, hogy esetleg tenni, hogy lehet kapni majd kint ott a könyves árványnál. Ezeket mind ilyetén, hát ihletből írtam. Azt mondja, adj nekem lelkeket, Uram, ez az önéletrajz, ebben vannak benne ezek a nagy kalandok. Akkor megyek és meggyógyítom, a betegek közötti nagy élmények, ezek mind kapható ott. Akkor boldogságra születtünk. Hát ki nem akar boldog lenni, ugye? A boldogság egy olyan lelki állapot, amely az igazi értékekkel gazdagodik. Akkor utam hozzád, Uram, ez egy ilyen meditációs elmélkedés, hogy ne csak krumpli, liszt meg bableves legyen a szinted. Ki kell emelkedni magunkból újra meg újra. Mindig ezt mondom a elme osztályon is, hogy nem magával foglalkozom, veszekedik magával, vádolja magát, aztán lesz belőle depresszió, meg minden. Na, akkor itt van, tetszik látni, nem tudom honnan lett az a fénykép, de meg lett, csodás kalandok Jézussal. Itt vagyunk a bátyám és én katonaruhában. Úgyhogy minden kaland benne van, amiket itt elmondtam fényképekkel, aztán meg nagy bőjt van, életi csugászó keresztút, ugye ilyenkor nagyon aktuális. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Imádkozzunk, testvéreim, a mi Urunkhoz, Jézus Krisztushoz, aki a vértanúk hősiessége által mutatja meg a világnak az igaz hit értékét és az áldozatvállalás magasztosságát. Imádkozzunk püspökeinkért, hogy az apostolok lelkesedésével tanúskodjanak az Úr feltámadásáról. Kérjük téged, hallgass meg minket! Imádkozzunk Szent Atyánkért, Ferenc pápáért, hogy a Szentlélek erejével hirdesse Isten szeretetét. Kérjük téged, hallgass meg minket! Bódi Magdi lelki fejlődésében fontos szerepük volt a lelkiatyáknak, áld meg papjainkat, hogy bennünket is az életszentség útjára vezessenek. Kérjük téged, hallgass meg minket! Bódi Magdi a gyári munkások között is megélte, és ha kellett, megvédte keresztény hitét. Add, Urunk, hogy mi is bátran megvalljuk beléd vetett hitünket. Kérjük téged, hallgass meg minket! Bódi Magdi sokrétűen kivette részét a szeretett szolgálatból, ahol tudott segített. Add, hogy mi is észrevegyük a ránk szorulókat, és készségesen segítsünk rajtuk. Kérjük téged, hallgass meg minket! Bódi Magdi nagyra becsülte az anyaságot, de mégsem a házasságot, hanem a szűzi életet választotta. Erősítsd meg családjainkat hűségben, szeretetben, és adj a házadnak hívásodat követő szüzeket. Kérjük téged, hallgass meg minket! Bódi Magdi sokat imádkozott, és naponta magához vette az erősek kenyerét. Add, Urunk, hogy megértsük, csak akkor hozhatunk bő termést a szeretetben, ha nem hanyagoljuk el lelkünk táplálását. Kérjük téged, hallgass meg minket! Uram, királyom, védj magadhoz! Ezt az utolsó fohászát is meghallgattad, amikor vérét adtotta érted. Add meg nekünk, Urunk,
hogy Magdit a szentek társaságában tisztelhessük, mindig a te nagyobb dicsőségedre, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Irgalmas Istenünk, fogadd el imádságunkat és áldozati adományainkat neved dicséretére, amikor Szűz Máriát ünnepeljük, akit Krisztus keresztje alatt rendeltél, gondviselő anyánká. Krisztus, ami Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És a lelkeddel. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy téged szentjeidben csodálatra méltónak valljunk, de kiváltképpen, amikor tiszteljük a boldogságos Szűz Máriát, az ő hálaadó éneke által jóságodért magasztaljunk téged. Te valóban nagy csodákat műveltél szerte az egész földön, és nemzedékről nemzedékre folytatod, amit jó voltodból tettél értünk. Mert alázatos szolgáló leányodat kegyes szemmel nézted, és általa adtad nekünk fiadat, üdvözítő Urunkat, Jézus Krisztust. A te fölségedet ő általa dicsőíti az angyalok hatalmas kórusa. Boldogan áldanak, mert mindörökké látnak téged. Hadd kérünk, hogy az ő szavukhoz társuljon szózatunk, és velük együtt szüntelen újjongással zengjük. Oh
szent vagy Istenünk, és méltán dicsőít téged alkotásod az egész teremtett világ, mert fiad, a mi Úrunk Jézus Krisztus által a Szentlélek erejével éltesz és megszentelsz mindent, és népet gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkeletől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk tehát, Istenünk, a Szentlélek által szenteld meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatod, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Annak emlékét ünnepeljük tehát, Istenünk, hogy fiad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan feltámad, fölment a mennybe, és második eljövetelét várva, hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismerd föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegyen minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal. Elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanúkkal, Apor Vilmossal, Edith Stein Benediktával, akik már szenté avattak, a kis Bódikával, és minden szenttel együtt az ő közbenjárásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világra békét és üdvösséget. Erősítsd meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat, szolgádat, Ferenc pápánkat és Gyula püspökünket, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népek kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos atyánk, vond magadhoz irgalmasan a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet.
Elhunyt testvéreinket pedig, és mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogadd be jóságosan országodba, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt, mi is örökre gazdagon részesülünk, Krisztus Urunk által, mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele és ő benne, aki mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Ha Istent Atyánknak hívjuk, testvéri szeretettel bocsássunk meg egymásnak, és akkor így imádkozhatunk. Megkérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, még reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Jézus Krisztus, Te vagy a mi békénk és kiengesztelődésünk, ezért kérünk. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat hitét, őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkedben. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenkor.
Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mondd, és meggyógyul az életem. Kedves testvérek, szent áldozáshoz járulni 4 helyen lehetséges majd. Érsek atya és Lajos atya itt elő fognak áldoztatni, a 2 diakónus pedig a terem középső részéhez megy, és ott fog áldoztatni majd.
Bocsáss meg engem, Krisztus oldalából kifolyó víz, most tisztálj engem, Krisztus szenvedése, erősíts meg engem, ó jóságos Jézus, hallgass meg engem, szentségeddel teremtsen engem, engedd, hogy elszakadjak tőled, a gonosz ellenségtől elutazz engem, a rájom óráján hív magadhoz engem, add, hogy eljussak hozzád, és szentjeiddel dicsérjelek téged, mindörökkön örökké. Amen. Krisztus királyunk, Szüzesség fogadalmával, magad örökséggel testődött neked, mondd viselő szeretetedből, az áldajtó neked, a gyárkapui nyíltak meg előtte, amilyen szívesen lett volna, ismeretlen kis Sion, Isten szerető jegyesei koszorújában, ugyanolyan készségesen megsugározni, az Isten és Isten szeretetet, arról megfeledkezett, de mégis sorssal érdemes munkások közé adjával. Uram, királyom, légy magadhoz, ezt az utolsó fohászát is meghallgattad, amikor vérét ontotta érted. Add meg nekünk, Urunk, hogy Magdit a szentek társaságában tisztelhessük, mindig a te nagyobb dicsőségedre. Amen. Könyörögjünk. Magunkhoz véve örök megváltásunknak szentségi ajándékát, kérve kérünk Istenünk, hogy akik a boldogságos Szűz Mária fájdalmára emlékeztünk, az egyház javára testünkben kiegészítsük azt, ami még hiányzik Krisztus szenvedéséből, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Amen. Kedves testvérek, már akik ismernek, tudják, hogy ettől a résztől izgulok a legjobban a köszönetnyilvánításoknál, mert nem szeretnék senkit kihagyni, és most is azt mondom, ha mégis így történnék, bocsássák meg, nekem nem szándékosan teszem. Először is a Jóistennek adjunk hálát a mai ünnepért. Az esőt túléltük, nem lett senkinek sem baja, és nézzük onnét, hogy a földet megáztatta, és ezáltal életet ad az eső a földnek, úgyhogy legyen érte hála az Istennek. Szeretnék köszönetet mondani Érsek atyának, hogy elfogadta a meghívásunkat, és most is itt volt velünk a megemlékezésen, és mivel tegnap volt Érsek úrnak a névnapja, egész közösségünk nevében kívánjuk, a Jóisten éltesse sokáig. Nem érdemes magát. De erre nagyon figyeltem, hogy ki ne hagyjam. Szeretnék köszönetet mondani Kerényi Lajos atyának, aki korát meghazudtoló módon most is fiatalos lendülettel, lelkesedéssel hirdette az igét. Lajos atya, nem az én érdemem eldönteni, hogy mennyire sikerül a megváltásban munkatársaknak lennünk, de én úgy érzem, és szerintem mindannyian, hogy ezen a szentmisén munkatársa voltál a megváltónak, a megváltásban szavaid, gondolataid által. Köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és a Jóisten adjon neked nagyon sok erőt és kegyelmet, de ahogy hallottuk, most is aktívan szolgálsz több helyen is. Jóisten áldjon meg és éltessen sokáig. Magditól nem volt idegen a finom humor, hadd mondjam azt, hogy mielőtt jöttünk, mondtam azt, hogy ha nem fog tetszeni a Lajos atya prédikációja, akkor Norbi atyát fogjuk majd szidni, de erre nincs szükség, úgyhogy most a Lajos atyát kell dicsérni. Ezt is köszönöm Lajos
Atyának, hogy megmenekített ettől. Szeretnék köszönetet mondani a paptestvéreknek, akik eljöttek a mai ünnepünkre, és együtt imádkozhattunk Magdi boldoggá avatásáért, a diakónusoknak, kispapoknak. Nem szeretném még véletlenül se kihagyni a sok-sok gyermeket, akik itt voltak, itt vannak velünk. Azt gondolom, hogy ez a mai ünnep ezért is volt ennyire szép és méltó, mert itt voltatok velünk. Ugye nem akarom kihagyni senkit, de Keszthelyről érkeztek busszal, Ajkáról, Várpalotáról, a Szilágyi iskolából, Veszprémről biciklivel jöttek, szóval sok-sok helyről érkeztek gyermekek. Köszönöm nektek, hogy itt voltatok, és természetesen jövőre is várunk benneteket szeretettel. A gyerekeknek is egy nagy tapsot adjunk. Azt mondjam a gyerekeknek, hogy a kis Liza nem haltál meg, meggyógyult. Hozzátartozik. Köszönet illeti Szedlák Attila litéri polgármester urat, valamint Bence Éva jegyzőasszonyt, akik nagyon sokat segítettek a szervezésben. Itt nem ér véget a mai program, majd kitérek rá, hogy folytatódik. Nagyon sok segítséget adtak, köszönjük szépen nektek. És ahogy Érsek úr mondta, köszönet illeti Gyenes Viktor litéri iskolaigazgató urat, aki sajnos ma nem tud itt lenni velünk, de most is mindent a rendelkezésünkre állított. Most a tornatermet is első ízben tartottuk meg itt a Szentmisét. Köszönjük a litéri iskola minden munkatársának, tanárának, dolgozójának áldozatos segítségét. És mivel holnap is számítok a közreműködésére, véletlenül sem szeretném kihagyni kántorunkat, Vántos Gábor Kornagy urat, aki a temetőben is végig a rózsafüzér alatt és most a Szentmisén is a kántori szolgálatot teljesítette. Köszönjük neked, Gábor! Köszönet illeti a veszprémi érsekség minden támogatásáért, valamint a Szaléziánumot. Köszönöm a Nike étteremnek az étel biztosítását, és tényleg már nem tudom, hogy kit hagyok ki, kit sem. Egy nagy köszönet mindenkinek. Különösen, ahogy mondtam, most a Szent Mise után a meghívott vendégeket, valamint a papságot a kastély épületben várjuk állófogadásra, de senki sem mehet innét haza éhesen, hiszen idén is szeretett vendégségre hívunk és várunk minden zarándokot, és itt jön a nagyon nagy köszönet, mert most is hatalmas összefogással készültek a szendvicsek, a tea, és minden sokszorgos kéz által tudunk mindenkit vendégül látni, és köszönöm a szeminárium alapítványnak, aki ennek a szeretett vendégségnek az anyagi hátterét is biztosította. Tehát köszönet mindenkinek a szervezésben, a lebonyolításban és a vendéglátásban nyújtott segítségért. Isten áldja meg mindannyiukat! És végezetül, de nem utolsó sorban, jó látni, hogy most is nagyon sokan voltunk. Kértem, hogy próbáljuk meg megszámolni, körülbelül 400-an voltunk a mai napon ezen a megemlékezésen, és sok helyről érkeztünk, nem is sorolom fel, mert nem tudnám, de azért egy-egy helyet említenék, mert nagyon meglepődtem és örültem. Alsópáhokról is érkeztek, illetve Zalaszembrótról, és Ferenc atyával, Zalabérről és a filiákból is busszal érkeztek zarándokok. Jövőre is nagy szeretettel várjuk mindannyiukat. És nem akarom már húzni, közérdekű információ. Hallhatták a testvérek, hogy Magdiról filmet forgatnak, ez most folyamatban van, és az interneten ennek utána lehet járni, hogy milyen módon tudják támogatni ennek a filmnek majd a létrejöttét. És a bicikli zarándokoknak én is
Nagyon köszönöm, hogy tegnap a mostoha időjárás ellenére letekerték a távot. Köszönet Gábor atyának, ki most is vezette őket, és Isten tartsa meg a buzgóságotokat és kitartásotokat. Kedves testvérek! Megkérem most végezetül Tóth Esztert egy hirdetésre. Bevezetőben annyit mondanék, hogy a Balatonfűzfői Jézus Szíve plébánia idén másodízben szervezi meg a templom búcsújakor az 50 órás folyamatos szentségimádást. Ez azt jelenti, hogy a napján pénteken este 6 órakor szentmise lesz, utána kihelyezem az oltári szentséget, és vasárnap estig folyamatos szentségimádás lesz éjjel-nappal. A vasárnapi ünnepi mise egyedül, ami kivétel lesz. Elmondhatom talán érsek úr, hogy elfogadta a meghívásunkat a pénteki szentmisére, ahol Fábri Kornél atya fog majd prédikálni, hiszen erre a szentségimádásra, amelynek a neve Balakat, 150 egyetemistát várunk Budapestről és a térségből, de nem akarok mindent elmondani, Eszter, téd a pálya. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Kedves testvérek, mint ahogy Norbert atya nagyon szépen bevezette, egy Bódi Mária Magdolnáról elnevezett nyári programot szeretnék hirdetni, melyet június 28-a és 30-a között tartunk Balatonfűzfőn. A rendezvény, vagyis a Balakat, Bódi Mária Magdolna szentségimádási hétvége alapját egy 50 órás szentségimádás adja. Erre bárki bármikor bekapcsolódhat. A hétvége során szentmisék, lelkibeszélgetések, különböző előadások és műhelyfoglalkozások színesítik a programot. A lelki feltöltődésben papok, szerzetesek, nővérek segítenek, például velünk lesz a hétvégén Fábri Kornél atya, Bédi Renátó atya, a Versegi Beáta nővér, és ahogy már említették, Érsek atya is megtisztel minket a jelenlétével. A rendezvény programjain bárki részt vehet, de a 18 és 30 év közötti fiataloknak szállást és ellátást is biztosítunk. Hogy programunkat sikeresen, környezetbarát módon tudjuk megtartani, valamint a jövedelemmel nem rendelkező fiataloknak kedvezményes ellátást tudjunk biztosítani, adományokat gyűjtünk. Ha támogatni szeretnék rendezvényünket, kérjük dobják adományukat a kijáratoknál az önkénteseinknél található kosarakba, vagy keressenek minket az információs és adománysátorban az udvaron. Az adománysátorban többek között Bódi Magda imakártyát, könyvet és kézműves termékeket tudnak vásárolni adomány fejében. Hálásan köszönünk minden adományt és természetesen minden imát. További információkért pedig keressék csónakformájú szórólapjainkat. Köszönöm szépen! Köszönöm, Eszter, és tényleg szeretettel várunk majd minden érdeklődőt. Sármelékről is érkeztek, ezt nem hagyhattam ki a mai napra. És a Szentmise után majd a Várpalotai kerületi hittan találkozó is megrendezésre kerül, tehát majd találunk rá alkalmas helyet, illetve ha nem esik az eső, akkor a litéri Zöldág néptánc együttes zöldágjárást fog majd bemutatni kint, ahol a szeretett vendégség is lesz. Kérem, hogy tekintsék meg, mivel ugye böjt van és virágvasárnap, ez nem táncmulatság, hanem ez egy régi virágvasárnapi hagyomány, tehát így van lehetőség ennek a bemutatására. Köszönöm még egyszer mindenkinek a jelenlétét, kérem Érsek atya, adja ránk áldását. Legyen áldott az Úr neve, most és mindörökké. az Úr a mi segítség.